x mínusz 5 osztva 2 meg x-szel, ez kisebb egyenlő, mint 0. Tehát ez megint csak egy törtes egyenlőtlenség, hiszen az egyenlőtlenségnek a bal oldala az tört alakú. Első ránézésre, aki nem gyakorlott, az azt csinálhatná, hogy megpróbál 2 meg x-szel beszorozni. Ez nem lesz jó ez a módszer, mert hogy x értékét nem ismerjük. Ilyenkor előfordulhatna az, hogy a nevező az negatív számértékű, és ha ez teljesül, akkor a relációs jel az meg fog fordulni. Úgyhogy ezt a módszert én nem javaslom. Helyette inkább akkor ismét meg fogjuk vizsgálni a törtnek az előjelét. Jó, kikötést hozzuk létre, ugye a zéroosztást azt szeretnénk elkerülni, tehát 2 meg x az nem lehet 0, következik, hogy x az nem lehet mínusz 2-vel egyenlő. Erre figyelnünk kell a megoldásnak a folyamán. Első esetben azt fogom megvizsgálni, hogy mi van akkor, hogyha az egész törtnek az előjele az negatív, tehát kisebb, mint 0. Ez akkor fordulhat elő például, hogyha számláló pozitív és a nevező pedig negatív, tehát eltérő előjelűek a számláló és a nevező, ekkor az egész tört az negatív lesz. Ezt én relációs jellel külön leírom itt egyel lejjebb, hogy x mínusz 5 nagyobb egyenlő, mint 0, és egyszerre a 2 meg x meg kisebb, mint 0. Mindkét egyenlőtlenséget megoldom, és akkor kapom, hogy 5-nél nagyobb egyenlő az x, illetve mínusz 2-nél kisebb az x, és akkor itt a számegyenesen jól meg lehet figyelni, hogy hát itt van az, amikor az x az 5-nél nagyobb egyenlő, illetve az, amikor mínusz 2-nél meg kisebb, és ennek a két intervallumnak nincsen metszete, vagy közös átfedő része, ezért a megoldási folyamatnak ezt a részét elhagyom. Tehát a plusz per mínusz eset az nem alakulhat ki, és ezt onnan tudom, hogy a halmazoknak nincsen metszete. Nézzük meg ennek a fordítottját, amikor nem plusz per mínusz, hanem mínusz per plusz számláló és nevező miatt lesz az egész tört számértéke negatív. Ezt akkor írjuk le ide külön relációs jelekkel, oldjuk meg mindkét egyenlőtlenséget, kapjuk, hogy x az kisebb egyenlő, mint 5. Ezt itt látjuk. Másik állítás azt mondja, hogy mínusz 2-nél nagyobb az x, ezt meg itt látjuk. És akkor az is világos, hogy ennek a két állításnak van metszete, és az pedig itt a sraffozott közös átfedő rész lesz. Itt most újra ide másoltam a előjel vizsgálatból származó intervallumokat, akkor világos, hogy a plusz per mínusz eset az ki van zárva, ez nem jöhet létre, nincs metszet. Mínusz per plusz esetnél meg van, és ez a metszet, ez a mínusz 2 nyílt és az 5 zárt intervallum. Tehát akkor látszik az, hogy a megoldás halmaz az tulajdonképpen itt látható. Tehát elmondható, hogy a tört akkor negatív vagy nulla, ha olyan x-et választunk, ami a lenti intervallumból vagy halmazból származik, és akkor x eleme a mínusz 2, 5 intervallumnak, ugyanezt relációs jellel is megadom, és akkor csinálok még egy ellenőrzést, hogy veszek egy számot, ami hát ebből az intervallumból származik, például az 1-et, ezt x helyébe írva igaz egyenlőtlenséget kapunk, ebből arra lehet következtetni, hogy a megoldásunk az helyes volt.